Akkor be szeretném mutatni a 7 szolos notebookomat, melyet sajnálatos módon el kellene adnom. A doboza is. A gépen található 2 plusz 1, azaz 3 USB csatlakozó, a hálózati csatlakozó és a LAN csatlakozó, melyen internetre kapcsolódhatunk, a mikrofon és a hangszóró kimeneti csatlakozó. Illetve a hangkártya csatlakozók mellett található az SD kártya bemenet, ami nagyon fontos lehet számunkra. Bővítés és más lehetőségek által, akár az útmutatómban is leírom majd, hogy még milyen lehetőséget kinyitjuk. És 5 másodperces gombnyomással elindítjuk. Ezután bejön a SmartBook felirat, majd a töltés. És be is jött a rendszerünk. A mini notebookhoz tartozik egy hálózati töltő csatlakozó, amelyhez egy 220-as átalakítót is raktak. A mini notebookhoz nagyon sok gyűjtögetésem által terveztem egy saját útmutatót, amely bele van írva az újbóli Windows CE telepítése, illetve más programok telepítése, és ehhez mellékelem is természetesen a programokat.